Megszületett Bárdossy Sándor és Bárdossy Ildikó kislánya Maja. Ezek az első képek az új családtagról már is mutatjuk, aki még csak 3 napja érkezett meg hozzájuk, de már is elvarázsolta az egész családot. Vendégünk a boldog apuka, illetve az újdonsült báty Bárdossy Sanyika, aki most nem tudott itt lenni. Jó reggel. Nem, sziasztok. Vagy elment valahol hátra játszani, mert hogy ez szokott lenni általában a felállás, hogy itt valamit lebont nálunk, de nincs. Jaj, de cukker. Nagyon édes. Nem, most nem jött a Sankó, mert hogy aludt még nagyon, amikor indultam. És nem akartam fölverni őt. Igen? Maja, aki Hannának indult? Nehéz ügy volt, mert... Nehéz ugye, ügy ez, akarsz róla beszélni? Jaj, de cukker, nagyon bírom. Az volt, hogy Hannának indult, mert azért indult Hannának, mert ugye az Ildinek nagyon tetszett ez a név, és aztán... Bocsánat, ezt most elárultam, kevesen tudják, de Hanna lett volna. Lett volna, és mi most is így arra áll rá a szánk, tehát hogy még át kell, tényleg, hogy álljon az agyunk. Aha, mert hogy amikor még csak hazsolt, akkor mi már Hannának szólítottuk. És aztán elmentünk a játszótérre a fiammal, és minden kislány Hanna volt, és akkor így egymásra néztük az időt, most akkor még egy Hanna kell ide, hát ennyi Hanna. Vagy költözni, vagy ne legyen Hanna, mi? Tök mindegy, akármelyik játszótéren minden. Tényleg, öt kislányból három Hanna volt. Ilyen népszerű név. Hanna, Lili, Anna. Igen. A Lili az is cukker, Júj az is nagyon édes név, a Lili. De. Édesek, csak mindenki tudja. Mindenki az, jó, hát oké. És akkor jött egy ilyen isteni gondolat, jó, legyen Maja. Nem, mert sokáig nem is tudtuk. Én mondtam, hogy jó, Ildi, én ezt elengedem, akkor csináljad. Úgy legyen, ahogy te, ha te annak nevezed, akkor én is úgy fogom hívni, ennyi, tök mindegy, ugyanúgy fogom szeretni, és akkor hát akkor mentem be a kórházba, és akkor mondta, hogy Maja lett. Hát mondom, ennyi, tényleg? Hát, Maja lett, igen, hát mondom, akkor na, Maja hogy lett. Vagytok, mesélj, milyen volt, nyilván egy óriási élmény, kislányos apuka lettél, Sanyi, tök jó. Igen, hát más. Egyébként teljesen más, mint a kisfiú. Hát majd megtudod, hogy mennyire más. Szerelem. Majd megtudod. Igen, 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 de most azért még hát nagyon pici, hát én még alig merek hozzányúlni, hogy a fiam egy romboló ehhez képest. Ugye Sankóval már lehet, már jön, gyere apa, birtyózzunk, és akkor birtyózzunk az ágyon. Már most mondja nekem azt, hogy én vagyok az első, te vagy a második. Az olimpián is így volt. Nagyon jó. Meg hozzászoktál ehhez, nem? Tehát most ezt mondom, nekem az mindegy, fiam. És akkor és közben ehhez képest meg otthon van az ekkora picike, és akkor úgy nem merek, meg a Sankó is ugye, én csak megsimogatom, és akkor a kezével megy olyan vadul, mondom, nyugi már, hát még ő pici. Tehát ők teljesen másképp gondolkodnak. Hát, ugye nem lesz baja, de én azért féltem. Persze, hát nagyon. Te is milyen más baba? Tudtok aludni, pihenni? Hát látszik az arcom. Nagyon nyúzott vagy, én nagyon szeretlek, de nagyon nyúzott. Tejfakasztó buli volt, vagy csak simán egy egyszerű éjszaka, szimpla éjszaka? Nem volt fakasztás, az még nem volt fakasztás, de van tej gazdagon, tehát kézzet, ha fakasztunk, úgyhogy nem volt fakasztás. Annyi, hogy éjszaka azért sokszor fölébred, és akkor ettől már ugye el vagyunk szokva, mert Sankó végaluszta az éjszakákat. És akkor Maja meg föl kell, kicsit nyafog, de nem vészes, tehát nem ordít meg ilyesmi, csak nyafog, és akkor ugye éberebben alszik az ember, és akkor én is úgy fölriadok rá, akkor Ildi látom, hogy eteti, és akkor próbálok visszaaludni, de nem olyan egyszerű. Sankó az jó bírja, ő nem is ébred föl rá. Volt nátok tesó felkészítés, hogy tesó érkezés felkészítés? Tehát nyilván mondtátok neki, hogy figyelj, kapsz egy kis hugit. Hát, ez tudatosan? Ez így benne van, nem? Ha így mondod, akkor jó, persze. Hát végig is a 9 hónapot végigért, és hát akkor ezt úgy nagyjából készült. Egyébként ilyen kéne kérdeznem, tehát hogy ilyen biztos azt mondja, persze, hogy mondtam, beszéltem neki róla. Nem, beszéltünk, tehát azt tudta Sankó, hogy lesz egy kis huga, de hogy az ki lesz, hogy lesz, ő szerintem nem is foglalkozott ezzel, és akkor most, hogy ott van, most már úgy realizálódott, hogy na, ja, hogy ő az, ja, hogy ő az, akiről beszéltünk, és akkor így nem, tehát el van mellette, meg úgy szereti, mert így vizsgálgatja, ja, ekkora, csak ekkora a lábam, mondom, nagyon, igen, neki még csak ekkora, és akkor tegnap például rajta volt egy pont ugyanolyan rugdalozó, ami a Sankón is volt, mert ilyen seszínű fiú is lehet, lány is. Aha. És látod, Sankó, ez a rugdalozó volt rajtad, és hogy néz. Mondom, te is ekkora voltál? Nem. De mondom, de. A tesó érkezését akkor fogja fölfogni, amikor azt mondod neki, hogy add a felét a testvérednek. Igen, én is ettől félek. Hát én ezektől a dolgoktól egy picit tartok, mert én azt nem szeretném, hogy a Sankó úgy érezze, hogy egy picit is háttérben van szorítva. Ilyen érzelmek meg. Ezek hol készültek ezek a képek? Ezek otthoni képek nálatok? Nem, ez még a kórházban készültek. De jó, de milyen kis vidám csapat vagytok. A szülőkkel kapcsolatban minden oké volt? Minden rendben volt? Minden. Hát ez is ugye császár volt, mint az első babánál. És akkor hát ez egy beavatkozás, azért ez egy nehéz ügy. Persze. Annyi, hogy most én már nem, mert ugye az első nem tudtuk, hogy
ugye fizikai korlátok vannak. Aztán az kiderült, és én hoztam meg a döntést, ezt kevesen tudják, de tényleg így van, hogy ugye vártuk, hogy na akkor már vajudott az Ildi 12 órája. Elsőről beszélsz most. Az első gyereknek. Oké, igen. Aha. Vajudott, és akkor bejött az orvos, akit én ismertem korábban, egy birkózó barátomnak két fél született nála. Tehát én ismertem a fickót, és bejött, és én tudtam, hogy ő nagyon jó szakember, és akkor mondja, hogy hát azt mondja, figyelj, a gyerek ekkora, a nő meg ekkora. Na. Uh-huh. Akkor most döntsél. És te akkor azt mondtad? És akkor mondtam, hogy ahogy ennyi az idő, akkor gyerünk be a műtőbe. És akkor rendes, hogy gyere be velem. És akkor bevitt, és hát ugye én nem láthattam, és most ugyanez volt a sztori, nem láthattam, egy ilyen lepedővel el volt takarva minden, és az Ildinek én a fejénél ültem le. És akkor egyszer csak emelték a gyereket, és most ugyanez volt a helyzet, de most buta voltam, mert van föl egy nagy lámpa, és akkor nekem króma széle is abba belenéztem. Igen. És hát még az adott orvos így lögdösöt, így néztem, és így fehérettem el, mondom, azt a jó Isten, mi széket van? Az apukának, a széket az apukának. Mi folyik, gyerekek, édes jó Istenem, hát ott van nagy. És egyébként, ha normál szülés lett volna, klasszikus szülés, akkor bementél volna, úgy tervezted? Persze, az első nép? Igen, ott lettem volna. Ott akartál lenni? De mondom, ebbe a króm visszatükröződésbe, amit láttam, mondom, Jézus, édes jó Isten, mi ez? Valami Alien film, nem tudom. És akkor utána jött is ott az altatós, hogy azt ne nézze Sándor, hát az visszatükröződik, ide figyeljen, a feleségének segítsen, nem jó van, bírok minden, de mondom, ez azért durva volt. Ildi, hogy van egyébként? Jól, hál' Istennek, jól, kicsit fáradtan. Meg most nehezebben viseli ezt a sebet, amit ugye csináltak neki. Hát tavasz. Nyilván annak van egy felépülési ideje. Igen, tehát, de most mondta, tényleg az előzőnél jobban bírtam, most azt mondja, hogy ez jobban fáj valahogy. Most egy kicsit nehezebb, hát többet. Én Sankót viszem magammal mindig. Most nem tudom elhozni, hogy hoztam volna, de mert aludt. Kíváncsi lettem volna a kis pofájára, hogy mit mond a tesójáról. Hát most már ilyen hosszú haja van, én pont valamelyik nap csináltam, én levágtam a hajam, ugye nyári szőrzet, levágom a hajam, gyere fiam, levágom a hajadat, így néz rám. Akkor nekem is le kéne? Nem. Hát most kinek jött téli, kinek a nyári, hát most van a kinek. És akkor azt mondja nekem, hogy nem, anyémet nem vágjuk le. De mondom, miért nem? Hát nézd meg, apának is megvan, milyen tök jó, kényelmes, nézd. De erre buknak a lányok. Azt mondta, erre buknak hoppá. A lányok. Meggyőzött. De két éves, mondom, fiam, na jó, hát. Még egy rövid kérdés, most lett teljes az életetek? Majával? Igen, határozottan igen. Rövid kérdés, ő is, tényleg. De ez így van, ez cuki. Nagyon jó lesz. Nem igen, percet látszik, meg ha még rá fogsz érezni erre, hogy egy kis csaj van ott, úristen, a világ egyik legjobb dolga. Úgy, nem merek hozzá nyúlni, de majd. Meg, hát a fiamat így belelógattam a vízbe, jó lesz. Kislány, nem merem megfogni. Hát csak jusson eszedbe, amikor az első kis coffal megjelenik majd, és apa. Amikor befonod a haját először, Sanyi, de szép leszel. Régem lesz. Meg a kis szoknya, meg stb. Átszerelem, ez jó lesz, nagyon jó lesz. Ildit csókoltatom, jó? Gratulálunk nektek. Köszönjük, hogy itt voltál.